A magyar sportközvélemény nagy izgalommal várja vízilabdázóink szereplését. A magyar csapat tagjai Jenei, Vízvári, Gyarmati, Markovics, Kárpáti, Szívós, Bolvári, Szitja és a többiek határtalan lelkesedéssel küzdenek, hogy kiharcolják az olimpiai bajnokságot és visszaszerezzék a vízilabdában a világ elsőséget. Első nehéz ellenfelünk Hollandia vízilabda csapata. A magyar csapat rögtön az első percekben gyönyörűen játszik. Ott van a labda Bolvárinak. Bolvári hátrafelé keresztül, egészen a medence falához, onnan küldi Vízvárinak a labdát, Vízvári hátrafelé küldi, először maga elé teszi, aztán középre vágja, ott van Szívósnál, lövés, gól! Megszületett tehát a magyar vízilabda csapat első gólja. A lelátó helyet foglaló magyar labdarúgók rendületes rá hajrával bíztatják vízilabdázó kollégáikat. Kiúszásnál. Most a holland vízilabda játékosok szerzik meg a labdát. Ott van Vizmánál, az álló hátvédnél. A közönség lelkesen bíztatja a magyar játékosokat, akik gyönyörűen játszanak és megfogadják a közönség bíztatását, búzítását. Vizma most egy pillanatban átdobja a másik oldalra, bal oldalra a labdát. Vagy van Feggyeleni, a középcsatárék, ő Vízvárival csatázik, és Vízvári a magyar csapat egyik legjobb játékosa lesz a gyűjtő. Gyarmati kapja meg a labdát, Gyarmati gyönyörűen úszik vele, menjünk előre, oda tegyük Szívosnak a labdát, Szívos lő, gól! 2-0 a magyar csapat javára. Szemre is elkápráztatóan játszik a magyar vízilabda csapat. A közönség nagy testéssel fogadja a magyar csatársat gyönyörű akcióit és lendületes támadásait. Most itt Bolvári milyen szépen úszik fel a labdával, ott van melletted Markovics, ad már neki, nem Bolvári, kivár, most adja Markovicsot, Markovics kézbe veszi, aztán lő, gól! 3-0. A magyar csapat biztosan vezet a hollandok elleni mérkőzésen. Most azonban az alatt játékvezető Rodjónelli működése. Sorozatosan szétszikili a magyar csapat támadásait, és a hollandoknak kedves ítéleteivel. A hollandok ki is egyenlítenek. Hallatlanul izgalmas most a mérkőzés. Van Feggyelen, a középcsatár kapja pillanatban a labdát. Fölúszik vele, a magyar játékos nem tudja szerelni, ott van már a magyar kapu előterében, van Feggyelen, és most lövése lepattan a kapupáról. Bírói segédlettel a magyar-holland mérkőzés végeredménye 4-4. 1-0 Jugoszlávia Japán. A magyar játékosokat azonban nem töri le ez a szerencsétlen gól. Lendületesen támadunk. Vízvári indítja el most útjára a labdát. Előre vágja Bolvárinak. Bolvári beküldi Kárpátinak, aztán Bolvári ismét visszakapja a labdát, lő, gól! Kiegyenlített a magyar csapat. A mérkőzés 1-1-re áll. Játékosaink továbbra is lelkesen küzdenek. Ismét Bolvárinál van a labda. Szívósnak teszi. Szívós lő, gól! Vezetünk 2-1-re. A jugoszlávok a mérkőzés utolsó perceiben támadnak. Sikerült kiegyenlíteni. A végeredmény 2-2. A magyar csapat legszebben az olaszok elleni mérkőzésen játszott. Különösen sokat használt a csapatnak Szitja, a rutinos vízilabda játékos beállítás. A magyar csapat állandóan támad.